Kedves oktatók, diáktársaink! Lélekben már a téli szünetben, küszöbön a karácsonnyal, fogadjátok szeretettel a 9. B-osztály műsorát, melyen együtt hangolódhatunk a közelgő ünnepbe. Előadásunkban egy utazásra hívunk mindenkit. A karácsony, a fény, a fellobbanó lángok ünnepe. Ahogyan a napfelkelte előtt is a legmélyebb a sötétség, úgy az ünnepi várakozás örömteli szeretet teljességéhez is hozzátartozik a fény és a sötétség kettőse. Ez a sötétség az, ami olykor beárnyékolja az ünnep szépségét és lényegi valóját. Azonban a sötét sosem lehet annyira mély, hogy képes legyen elnyelni a fényt. Műsorunk megmutatja, mi minden vetett árnyékot az ünnep örömére, és azt is, hogy ugyanakkor mindig van valami nem evilági fogódzó, útmutató, megmentő, ami visszahozza a fényt. Nem egy ember történetét láthatjátok majd a színpadon, hanem mindannyiunk történeteinek, meséinek, érzéseinek felvillanásait. Tartsatok velünk, és lépdeljünk együtt a sötétségből a fény felé, a Honeybees és a Bagosi Brothers Company dalai, a Dzsemese és Szabó T. Anna sorai, valamint Kosztolányi Dezső, a Gipszangyal és Hugh Oliver a Karácsonyi Ajándék című novellái nyomán. És reggel lett lelkemben friss dallal keltem fel csillagszóró szor csodát. Eljött, mert elhittük boldogan, még együtt látta a napát és anyát. Ami fán, látott egy szép, arányos tíz, rajta elég lassan jött össze a tócs. Norman fenyőapám szereztek éjjel, készítették együtt. Anyuban az ünnep, nyakamon az ünnep, közelek is kívül locskod belőjék. Ugyanazok jönnek, aranyozod a szentek, de szívesen bámultam bánul emlék. Házákban tüntetés, csúdog lesz büntet, és Santa Claus ennyi piás. A lélekből nem merül, játék sokban kerül, cserét nem láthatja más. Ami fán, nagy volt és szép, arányos tíz, rajta elég lassan jött össze a dús. Norman fenyőapám szereztek éjjel, díszítették együtt. Anyuban az ünnep, nyakamon az ünnep, közelek és kívül locskocs belőjék. Ugyanazok jönnek, aranyozott szentek, de szívesen bámultam, bámulnám még. Varjú Péter, a tanyai tanító már őszóta töprengett azon, hogy karácsonykor milyen ajándékkal lepje meg húgát, aki férjével Budapesten lakott. Egyre több szívességet tett nekik, és ő ajándékkal akarta kifejezni, mennyire szereti őket, milyen nagyra tartja rokoni kedvességüket. 2 évvel ezelőtt vitt nekik egy sörös készletet, kamcsókkal és porrakkal, tavaly még egy kínálzügy cigarettatárcát, melynek födején egy ló ágaskodott. De mit vásároljon az idén? Nehéz volt ezt eldönteni. Végül is kevés dologgal lehet meglepni az embereket. Idén is kaphatnának egy sörös készletet, vagy egy másik cigarettatárcát. 2 is elfér a háznál. Inkább mégsem. Az ünnepek előtt pár nappal fölutazott Budapestre. Sorra jártam az üzleteket, keresett valami megfelelő ajándékot, de nem talált. A kereskedők telebeszélték a fejét, ide-oda ráncigálták, körülízelekték és lemosolyogták, ő azonban csak állt a sok holmi között, soványa, mint a piszkafa. Tűnődött, nem tudott választani, bocsánatot kért, és egy másik üzletbe ment. Így csetlett botlott határozatlanul. A karácsony előtti napon délután, amint a Rákóczi úton kóvályott, a virakatokat bámulva egy szemfüles árus, aki téli kabátban lestek innak az utcán a vevőket, észrevette ezt a cingár tétól vidéki embert, és szelíd erőszakkal betuszkolta a boltba. Nézd ezt a csodálatos angyalkát! Igazán különleges ajándék lehet a fa alá. Gyönyörű. Aztán kezébe vette, és úgy nézegette a gipszangyalt. Az nagy volt, akkora, mint egy kisebb gyermek.
kezeit imára kulcsolta, szemét az égre fordította és mosolygott. Olyan édesen mosolygott, mintha nem is gipszből, hanem szuporkából faragták volna ki. A tanítő szűk homlokát ráncolgatva visszamosolygott rá. A kereskedők és a segédek is mosolyogtak, hogy a gipszanyja, mely már régóta nyakukon porosodott, és a tanító így szerencsésen egymásra talált. 30 000 forintra tartották. Nem lesz ez egy kicsit sok? Hová gondolt? Ezért a párját ritkító kincsét. És már csomagolták is, nehogy a vevő megoldalja magát. Péter sietve fizetett, szeretett hamar túlesnek kellemetlen dolgokon. Kedvéhez öltötte a gipszanyjat, és úgy boldozott vele a népes utcákon, közben pedig állandóan reszketett, nehogy véletlenül összetvegyék a szoktot. De nem történt semmi. Otthon kicsomagolta, letette a padlóra, hosszan bámulta a homályos villanyfényben. A gipszanyja most is mosolygott, szirupédesen és immeítően, de mosolyával együtt valami nagy-nagy szomorúságot is árasztott, mint az ízléstelen gyári holmik, amik a művészetet akarják utánozni. A tanító elszomorodott. Ja, nem is tudom. Elég sokba kerültél. Mekkora balek vagyok. Na mindegy. De mi van, ha nem fog nekik tetszeni? Vagy nincs hová tenni a lakásban? Így is elég szűkösen vannak. Aztán a gipszanyja apot akarta, hogy ne is lássa. Ez volt az ő rendszere. Nem szeretett arra gondolni, ami kellemetlen, magára sem igen gondolt, csak fölkelt és lefeküdt. Dolgozott és pihent, az azért. A gipszangyal azonban nyugtalanította, hol levette róla az ágyterítőt, hol megint ráborította. Egyszer tetszett neki, másszor nem tetszett. Még álmából is fölkelt, hogy megtekintse, akkor megint tetszett neki. Reggel azonban kisütött a nap, akkor megint tetszett neki. Ha nem mosolyogna, akkor nem is érne ennyi. De mosolyog, olyan édesen mosolyog. Karácsony estéjén maga vitte rokonaihoz titokban, és anélkül, hogy azok észrevették volna, a karácsonyfa alá állította. Amint a sógora, meg a húga megpillantotta az ajándékot, kissé elmosolyodott, de kissé meg is döbbent. Milyen kedves. Jaj, köszönjük, nagyon köszönjük. Régen nem kellett volna ennyit költened. Tetszik? Nagyon szép. Olyan helyes. Bíztatgatták, de nem néztek a gipszanyjára, mely a maga gyári ízléstelenségével, mintha elsötétítette volna a karácsonyi gyertyák vidám lobogását. Az a szép rajta, hogy olyan édesen mosolyog. A vacsora gyászos hangulatot el. A villanyok szikráztak, a fán párája összelelkezett a fenyőfa, és a csepegő diasz gyertyák szagával. A poharakban rubinvörös borok csöpögtek, de ő csak hallgatott, gondolkozott és ivott, egyre többet ivott. Nézegette a sógor a nyakkendőjét, és az jutott eszébe, hogy ő sohasem tudna ilyet kiválasztani. Amit magára vesz, az nem áll jól neki. A bútorjaik is milyen furcsák, és mégis finomak. Fogalma sincsen, hogy miért. Éjfél felé, mikor asztalt bontottak, és átmentek a másik szobába, oda, ahol a karácsonyfa alatt a gipszangyal állt, a bortól egyszerre megoldódott a nyelven. Nézd, Sógor, én szeretem az egyenes embereket. Miért nem vagy hozzám őszinte? Érzem, hogy te lenézel engem. Igenis megvetsz engem. Te is, meg a húgom is. Ugyan, hol elgondolsz? Hallgass! Megvacsoráztunk. Jó van. A vacsora pompás volt. Megöleltél, amikor idejöttem. Mindketten kedvesek vagytok, a tenyereteken hordoztok. A vacsoránál sört ittunk, de hová lett a sörös készlet, amit nektek vettem? Látod, már nem is emlékszel. 2 évvel ezelőtt hoztam nektek egy sörös készletet, porrakat meg egy kancsót. Aranybetűvel volt ráírva, hogy emlék. Az üvegszekrényben sem látom. Kidobtátok a szemétre. Megkínálta a cigarettával is, de a cigarettatárcámon azt a szép cigarettatárcát se hordod. Szégyelled, hordolj szégyelled. Részeg vagy. Nem vagyok részeg. Én már napok óta nem tudok aludni, mert érzem, hogy ti gyűlöltök engem. Igenis gyűlöltök engem, csak azt nem tudom, hogy miért. Miért nem jók az én ajándékaim. Legjobban szeretném összetörni ezt a szegény, szép fehér angyalkát, mert azt mondja nektek, hogy szeretlek benneteket. Részeg vagy. Nem vagyok részeg, csak fáj. Nagyon fáj itt, rátapostatok. Vizet, feketét itattak vele, lassan ki is józanodott és elcsitult. Akkor egy kocsiba rakták, hazavitték és lefektették. Megígérte nekik, hogy másnap meglátogatja majd őket, de a hajnali vonattal hazautazott a tanyára. Pár nap múlva levelet kaptak tőle, abban bocsánatot kért,
mentegette magát a karácsonyi botrány miatt, azt írta, hogy nagyon ideges. Otthon, a szünidő alatt komarral járkált föl alá a kis szobájában. Elővett egy könyvet, próbált olvasgatni, aztán kétségbe esetten ejtette vissza az asztalt. Izgalmát legjobban csillapította a bor. Részegen feküdt le, és reggelenként sápadtan, borostására ébredt. Januárban valami gazdához volt hívva disznótorra. Akkor is sokat ivott. Egyedül ballagott haza a végtelen pusztán. Sűrű hó esett. A hóra vékony jégkére fagyott. Mennegélt a fehér éjszakában, lógatva sovány fejét. Gémes kutakat látott, lehapazott bogjákat, kukoricagórikat, pajtákat és istálókat. Közben elfáradt. Leült egy padra. Akkor egyszerre valami elérzékenyülés fogta el, és sírni kezdett. Könnye lecsorgott, és azonnal megfagyott. De jól esett sírnia. Szürcsölte az édes szomorúságot. Eszébe jutott a sörös készlet, a kancsó, melyre aranybetűkkel van ráírva emlék. A kínázis cigarettatárca, az ágaskodó lóval, és a gipszangyal is, mely oly édesen mosolygott. Siratta életét és kicsiségét. Megsiratta kitérdelt nadrágját, szemét, mely eddig vak volt, és nem látta a titkos szépséget, és megsiratta a gipszangyalt is, az olcsó és ízléstelen gipszangyalt, mely oly szomorú és igénytelen volt, mint ő. Édes zsibatság viselkedte tagjait, és lassan elálmosodott. Álmában a gipszangyalt látta, ki fehéren, mint a hó, feléje mosolygott, és egyre közeledett, egyre nőtt, eleinte csak akkora volt, mint egy ember, később azonban akkor lett, mint egy ház és egy hegység. A gipszangyal szelíden átkarolta, és ő boldogan hanyatlott oda, engedte, hogy magához szorítsa, felemelje a fatörzsről, és vigye elfelé. Szép asztalkánk terű, gyertya, te középre kerülj, lobog, vonj be, fénykörödbe, hadd legyünk itt mindörökre. Fénykör az én varázsköröm, varázslatát meg nem töröm, szép terítő, díszes asztal, emlékekkel megvigasztal, akik egyszer köztünk ültek, égi asztalhoz kerültek, de most közénk visszajönnek, velük lesz teljes az ünnep. Karácsonykor varázsolok, minden hiányt bepótolok, minden rosszat helyrehozok. Karácsonykor varázsolok, akik éltek, bennünk laknak, örülj minden mozdulatnak. Ők néznek ki a szemedből, ők esznek a kenyeredből, ők teszik a sok jót benned, értük el most jónak lenned. Karácsonykor mindig vannak, nem kérnek, de mindent adnak. Gyertyafényben mindig vagyunk, eszünk, iszunk, jól mulatunk, örülünk az örök létnek. Ez az ünnep, örök élet, ez az ünnep, örök élet, ez az ünnep, örök élet. Egész álló nap havazott, sűrű hópályák lepték be az ajtókat, ablakokat, fehér kárpittal vonták be a mezőket, és valahol a kanadai préri egyik magányos farmján egy gyermek készült erre a világra jönni. John, az apa nyugtalanul járt fel alá a nappali szobában, Jessie, a felesége, a harmadik órája vajúdott első gyermekükkel. Nem volt már éppen fiatal, de nagyon akarta ezt a gyermeket. Remélem a doktor időben ideér. Csak ne szakadna így a pop.
Nem lesz semmi baj. Nem lehet semmi baj. Évezredek óta ez az életrendje. Jesse anyja is fenn van, hogy segítsen neki, ha kell. Nem történhet semmi. Odakint, a sötét csendben csak a hoppályek halsuttogás hallatszott, és csak néha jajtult fel egy-egy pajeges terhe alatt. John a falsába vagy nyaldosó lángokat nézte, elmélyülten, amikor kopogtattak. Gondolta, a doktor érkezett meg, de meglepetésére egy idegen állt az ajtóban. Bejöhettek? Mit kerestél akin ilyen havas éjszakában? Nagyon sok dolgom van, nagyon sok helyre kell mennem. De hát hová kell mened ilyen időben? Bárhová, mindenhová elmegyek ezen a világon, ahol szívesen látnak. Jesse, mármint ő a feleségem. Éppen most ad életet első gyermekünknek. Tudom, Tehát honnan tudod? már odakint hallottam a sírást. Fiam, annyira sajnálom. Johnon dermed kétségbeesés lett úrrá. Látva az asztalt borító ajándékokat, a történtek után már nem volt képes hinni a karácsonyi csodával. Lány volt? Vagy fiú? Fiú, szeretnéd látni? Igen, aztán elviszem. Nem akarom, hogy Jesse így lássa. John szeretettel nézett sápadt, mély álomban lévő feleségére. Hálás volt Istennek, hogy legalább őt meghagyta neki. Majd pár pillanatig meretten nézte a kis testet a bölcsőben, aztán óvatosan karjéba vette, és lement fel a lépcsőn. Ahogy állt, csendben tartva a gyermeket, végtelen bánat fogta marokra a lelkét. Az idegen törte meg a csendet. Megfoghatom? Miért csinálja ezt, hiszen halott? Meleg kell neki. De hát meghalt. Az idegen azonban csak mosolygott, és tovább ringatta a gyermeket. John arra lett figyelmes, hogy a kicsi fiú szeme kinyílik, és halkan sírva rájött. Istenem, visszahoztad a halálba a fiamat. Nem volt ő halott, hiszen nem halhat meg, aki még nem is élt. Gyorsan tegye az anyja mellé, mielőtt felébredne. Most tovább kell mennem. Maradnod kell. Maradj velünk, kérlek. Vagy legalább a karácsonyt töltenünk. Nézd, teli az asztal mindenféle jóval. Szívesen megosztjuk veled, hiszen a legnagyobb ajándékot tőled kaptuk. Az idegen azonban nem maradhatott. Megköszönte a szíves marasztalást, de mennie kellett. Halkan becsukta maga mögött az ajtót, és lassan elindult a friss havon. Elállt a hóesés. John állt az ajtóban, és nézte a vendéget, amíg eltűnt a messzeségben. Befelé indulva döbbent rá, hogy a távolodó idegen léptei nem hagytak nyomot a frissen esett hóban. Fenn az égen te csillagocska, ragyogj hát fel mi nekünk, takargass